Sziasztok! Ezt a gyors, finom kaját szeretném megmutatni, mert gyakran választom, hogyha kicsit rest vagyok, hogy úgy mondjam. Az a lényeg, hogy fél kiló csirkemelet felvágtam, és kavartam neki egy ilyen kis házi fűszerkeveréket. Mondom, hogy mi van benne. Ezzel a kis teáskanállal raktam, 2-vel tettem, de laposan sót, mindenből laposan tettem, tehát 2 só, fokhagyma granulátumból 2-vel, piros porpaprikából 1-jel, és borsból is 1-jel tettem. Ezzel fogok fűszerezgetni. Ami megmarad, ennek pont olyan az alkotó eleme, hogy bármikor, bármilyen magyaros ételhez lehet használni. Az a lényeg, hogy befűszerezem a húst. Ha sikerült befűszerezni mindenkinek, akkor jöhet egy nagyon kis picike, szinte egy kortnyi olaj, és akkor ennek a segítségével teljesen egységesen masszírozzuk, és jó lenne, ami most nálam nem lesz, de amúgy jó lenne, hogyha legalább egy 20 percet tudna állni. Most én apát ezért nem váratom, de azért tényleg ez jó lenne. Na, így szépen egyenletesen el tudjuk dolgozni rajta a fűszereket is. És mehetnek sütésre. Egy nagyon minimális zsíradékot, ami nekünk tetszik, olyat használjunk, akár vaj is lehet, teljesen mindegy, és akkor ebbe szépen kisütjjük a húsokat. Nem teljesen ki, hanem nagyjából átsütjük 2 oldalról. 1-1 perc, mert még azért a sütőbe is fog sülni, és a csirkemelnek nem kell sok, úgyhogy egyik oldalon 1 perc, másik oldalon megint 1 perc, körülbelül így kell ezt elképzelni. De amint látjátok, nem vágtam túl vékonyra a csirkemellet. Nem tudom, hogy látszik-e, de nem vékony. Vagy akár ezen. Hagytam egy kis vastagságot, hogy legyen még, ami átsül szépen a sütőbe, mert annak is megvan a feelingje. Nézzünk csak meg egyet alul. Kezd ilyen szép színe lenni, akkor meg lehet forgatni. És tulajdonképpen tényleg 1-1 perc, egyik-másik oldalán. Többit majd a sütő elvégzi. Csak mutatnám, ha ilyet észleltek, hogy kicsit feláll az eleje, akkor nyomjuk már le. Úgyis itt állunk mellette, azt a fél percet, vagy azt az 1 percet kibírjuk, nem? Maradt egy kicsi zsíradékunk, de ez nem lesz elég, mert hagymát fogunk beletenni, úgyhogy még egy kis zsírral vagy vajjal meg lehet támogatni a témát. Mert hogy 2 közepes fejhagymát összevágtam, és az lesz a következő, ami belemegy. És erre azt a maradék fűszerkeveréket fogom a felét felhasználni, amit összekevertem. Csak a felét azért, mert majd szeretném megkóstolni, hogyha már folyamatban leszünk. Nem magas hőn készítjük, akkor lesz szépen sült hagymánk, nem égett. Csak azért mondom, a kezdőknek mondom, és akkor egyetlen 1 gereszt fokhagymát lenyomtam nyomón, de reszelni is lehet, vágni is lehet, teljesen mindegy. Nem kell nekünk olyan erőteljes íz, azért csak 1, és azért sütjük, mert egy kicsit ez halványabb íz lesz, de már a húsra is tettünk, de ez az aromákhoz hozzájárul. Összelágyítjuk, ez körülbelül olyan 20-30 másodperc, zárom is le alatta a hőmérsékletet. Én most kókuszsírral egy kicsit kikentem, mert azzal dolgozok most éppen, teljesen mindegy. Kicsit kikentem, beletettem a húsikat, és akkor elosztogatom rajta ezt a sült hagymát. Azért sütöttük elő, mert nem főtt hagymát szeretnénk simán enni. Ennek másabb az íze. És akkor még ugyanebbe a serpenyőbe 2 deci tejszínt teszek, a kis maradék zsíradékkal együtt. Jó lenne, ha legalább 30%-os lenne ez a főzőtejszín, amit használunk, meg 1,5 deci 20%-os tejfölt szoktam hozzá használni. Közben bekapcsoltam már a sütőt is, mert nem sokára szükség lesz rá. Megy hozzá az a húslé, ami a húsból kicsorgott nekem itt, amikor kiszedtem. Egy kicsit hadd redukálódjon, ne legyen túl vizes nekünk az egész szurmi. Meg is fogom kóstolni, és ha szükséges, már pedig valószínű, akkor először a kevert fűszerünkből teszünk bele, ha nem, akkor maximum só meg bors.
kellhet még hozzá. Itt redukálhatjuk, ha túlságosan folyékony, amilyen tejszínt kaptatok, akkor itt lehet javítani egy kicsit. Hagyom, hogy felforjon. Ez nem sok idő, már kezd, épp hogy felraktam. És amennyi fűszert kevertünk, úgy látom, hogy én ezt bele is teszem, és még meg fogom kóstolni, hogy esetleg só kell-e bele. Szerintem már más nem kellhet, maximum annyi. Minden más benne van a többibe. Még egy kicsi sót én úgy gondolom, hogy teszek rá. Egy lapos mokkáskanállal, és megy bele mustár. Egy púpos teáskanállal teszek. Ettől lesz egy kicsit pikánsabb. Elzártam alatt a hőt. Annyi még tartja egy kicsit. Megnézzük. És semmi más nem megy. Ez akkor lesz jó, amikor kavarás közben nem látunk le az aljára. Tehát nem átlátszó. Jó? Addig redukáljuk. Míg valami kis krémes alapot nem kapunk összességében. Ezt így ráöntöm. Ráöntöttem a kis tejfölös, tejszínes dolgot. Érdemes olyan tepsit választani, amit teljesen kitölt a hús. Hogy ilyen holterek nem maradjanak benne. Mert akkor magasabb lesz benne a tejszín rész és a tejföl rész. 20 deka sajtot, amilyet szerettek, olyat érdemes választani. Azzal megszórom. És mehet a sütőbe. 200 fokon, alsó-felső sütésre. Megsült a húsink, olyan 25-30 percre számítani kell, attól függ, hogy mikor tetszik meg a szín nektek, és akkor 2-3 percet vagy 5 percet érdemes maximum várni vele, utána tálalható. Ha van hozzá kedvetek, készítsétek el ti is, ha úgy lesz, mindenkinek jó étvágyat kívánok hozzá. Puszi nektek most is, sziasztok!